Hányszor halljuk a bölcsesség s igazság némely törvényit fele barátunk ajkain, s hányszor terjesztjük mi is szép hangon s meleg öntetszéssel némelyeket követésre méltóul elő, mint például: ismerd meg magad, az egyesült munka erősbb, egy nap se linea nélkül. Halljuk a más részt is, a rend mindennek lelke, s többefélét. És ugyan valljuk meg, mely ritkán hozzuk ezeket valóságra s életre tetteink által. Már csak vegyük az éppen említettek közül eleinte a bölcsességnek azon első mondását: ismerd meg magad. S fejtsük ki mindent, mi vele összeköttetésben áll, s úgy fogjuk tapasztalni, hogy mindennapi foglalatosságainkban annak hasznát venni közönségesen elmulasztjuk. Az önismeret különvéve minden egyéb körülállások ismerete nélkül csak csorba hasznot hajtana. De a bölcsesség azt kívánja, hogy mindenki magát, azaz testi s lelki tulajdonit, körülményit, úgymond nemzetiségét, vagyonát, hazáját, hazafiait, összeköttetéseit, azaz szüleit, rokonit, gyermekeit, választottit, úgymond szerelmét, barátját, ismerősit úgy tökéletesen ismerje, amint az agyvelői ereje csak engedi. A bölcsesség azt kívánja, hogy ezek kitanulása és kiismerése élete főfoglalatossága és fő tudománya legyen. És hogy végre minden külön helyzetiben önmagát és összeköttetését keresztül látván és tökéletesen ismervén, ha úgy szabad mondanom, házi esze szerint cselekedjen. A legmagányosabb ember is számos oldalú, úgyhogy még egy remete is különféle helyeztetésekben van, mert ő egyszerre a mindenható teremtménye, király jobbágya, hazapolgárja, atya fia, testvérei bátyja vagy öccse, embertársai fele barátja, stb. Ha mind azokat teljesen nem ismeri, tudnélik önmaga oldalait, nem is fejlődhetik oly tökéletességre, vagy ami éppen egy, oly boldogságra, mint az valóságban tehetségében volna. Azért látunk minden oldalú ismeretek híja miatt annyi különböző jó atyát, ki egyéb iránt nem jó hazafi, viszont sok jó hazafit, ki nem jó férj, számos jó házitársat, ki nem jó gyermek, nem jó rokon, sok jó gazdát, ki nem jó polgár, számos törvénytudót, ki minden egyébben tudatlan, s többeféle. Aki pedig úgy akar cselekedni, hogy valaha azt meg ne bánja, vagy tán meg ne sirassa is, annak mind azon pontot, melyen áll, mind azt, ami azon ponthoz ér és üt, tökéletesen ismerni elkerülhetetlenül szükséges, mert a cselekvés oly szoros összeköttetésben áll magunk és körülállásunk miben létével, hogy az csak ebből folyhat józanon. Ki világosan érzi, s tudja, hogy egészsége gyenge, bátorsága csekély, az katonává nem lesz. Ki azt nem tudja, mert magát nem ismeri, aztán azzá lesz, de hihetőleg a csatában nem jelen, hanem hátul az ispotályban fog lenni, avagy előrehaladáskor arrière gardéhoz, hátravonuláskor pedig avantgardéhoz fog kéredzeni. S így korán veszni, vagy kikacagtatni, midő más paerában tán hazafi megbecsülését s megelégedett hosszú életet találhatott volna. Ki jól tudja, hogy szemei gyengék, azok hasznát kímélve fogja venni, s így hihetőleg a napsugarainak még vénkorában is örülni fog. Ki ellenben azt nem tudja, kábulásig merültán könyvekbe, s végre többet tudhat ugyan, mint mások, de sokkal kevesebbet, vagy tán semmit se lát. Aki nyilván tudja, hogy az elme három fő tehetségi képzelet, emlékezet és ítélet tökéletes arányban nincsenek benne egyesülve, nem fog felemelkedésre vágyni, nem fogja munkássági körének tágulását kívánni, mert világosan látja maga előtt, hogy annál kárhozatos elbizakodottság és vakság nincs, mint másoknak tanácsolni, vagy másokat vezetni akarni ahhoz kívántató talentum nélkül, s hogy azok, kik ezen hiányokat nem érezvén, magukat kolomposokká s vezérekké tétetik, több kárt okoznak, mint hasznot. És sok fáradozásaikért, ha még oly tiszta szándékból folytak is, dicséret és hála helyett gúnyt és gyűlölséget aratnak, sőt, némelykor áldás helyett fele barátaikat könnyekbe borítják, stb.